Küzdesz a fogyással, úgy érzed, hogy semmi sem működik? Fánz dolgot szeretnék mondani neked. Nem a te hibád, az anyagcseréd lassú. Maradj velem a videó végéig, biztos vagyok benne, hogy segíthetek neked. Sziasztok, nevem Rafa. Ugyanazokkal a kihívásokkal néztem szembe, mint amivel most te is, és megértem, min mész keresztül. Maradj velem, megmutatom, hogyan javíthatod az egészségedet. Amikor orvoshoz mentem, Fatburn Active-t írt fel nekem, mert ez volt az egyetlen, ami segített nekem lefogyni. Eldöntöttem, hogy elkészítem ezt a videót, hogy segítsek hozzád hasonló embereknek. Maradj velem a végéig, mert 2 fontos figyelmeztetésem van, hogy ne veszélyeztesd az egészségedet, és ne veszítsd el a penzedet. Alim Disso, se voce usaro Fatburn Active-ról, vocepode usaro weboldalon hivatalos para érhető el. Segítségképpen elhelyeztem a hivatalos weboldal linkjét a videó leírásában, hogy elkerüld a hamis termékekkel való pénzkidobást vagy az egészséget károsítását. A Fatburn Active egy természetes fogyókúrás kiegészítő, amelyet azért terveztek, hogy segítsen megszabadulni felesleges kilóktól anélkül, hogy szélsőséges dietétákra vagy megerőltető edzésekre lenne szükség. Felgyorsítja az anyagcserét, növeli az energiaszintet, elősegíti a zsírégetést. A Fatburn Active kapszula formájában kapható, így könnyen beilleszthető a napi rutinodba. Ez ma az egyik legkelendőbb termék, mivel teljesen természetes nincs mellékhatása. Ha küzdesz a helyi zsírral, úgy érzed, hogy a súlyod rontja az eleletminőségedet, nehézségeid vannak napi tevékenységeid elvégzésével, vagy légzési problémáid vannak a súlyod miatt, akkor a Fatburn Active lehet a megoldásmodra. Ha kényelmetlenül érzed magad a ruháidban, alacsony az önbecsülésed, vagy nem érzed magad kívánatosnak parceiro számára, ez a kiegészítő segíthet neked. Naponta csak 2 Fatburn Active kapszulát kell bevenned, és hamarosan észreveszed különbséget. Megszabadulsz makadzsírtól, helyreállítod az anyagcserédet, csökkented az étvágyadat és sovárgást, javítod hangulatodat közérzetedet, oldod a feszültséget javítod az alvásod. Sokkal jobb eleletminőségnek fogsz örvendeni, könnyedén elvégzed a napi tevékenységeidet, és megszabadulsz felesleges víztől. Ami a legfontosabb, hogy szeretetteljesebben nézel majd magadra a tükörben, parceriai kívánatosabbnak fog tartani, miközben elérsz egy tökéletesen formás testadó. De légy óvatos! Csak az eredeti Fatburn Active permitek voce előnyöket biztosítani. Nagy kereslet miatt sok hamis termék jelent meg a piacon. Ezek a hamis termékek nem csak pénzkidobást jelentenek, hanem az egészségedet veszélyeztethetik. Annak érdekében, hogy biztosan az eredeti terméket kapd meg, elhelyeztem a hivatalos weboldal linkjét a videó leírásában. Voce está pensando en bizonytalan vagy vásárlással kapcsolatban? A Fatburn Active 30 díjas de garantia garantida. Ha bármilyen okból nem vagy elégedett a termékkel, fordulhatsz az ügyfélszolgálathoz teljes visszatérítésért, tehát semmit sem veszíthetsz. De siess, Fatburn Active az egyik legkelendőbb termék jelenleg, gyorsan fogy. Termo Minimo, de fenntartása érdekében évente csak 2000 egységet gyártanak Fatburn Active-ból. Ez azt jelenti, hogy lemaradhatsz róla, ha túl sokáig vársz, ezért ne késlekedj. Ne feledd, Fatburn Active csak hivatalos weboldalon érhető el. Link para videó leírásában található. Remélem, hogy ez videó hasznos volt számodra. Isten legyen veled! Hamarosan találkozunk!